Közösségi média 4-es modul. Üdvözlök újra mindenkit! Nagyon izgatott vagyok, mivel most arról fogok beszélni, hogyan lehet elérni, hogy a barátok, a rajongók és a követők jelöltekké váljanak. Hogyan érhetjük el ezt az átalakulást? Arra gondolok, beszéljünk őszintén, hogyan tudok embereket csatlakoztatni, hogyan szerzek vásárlókat, hogyan csinálom ezt. Most erről fogunk beszélni. Elkezdted vagy el fogod kezdeni a branded építését, amit képviselsz. Terjeszkedni fogsz, és a hatóköröd csak szélesedni fog. Tudod, amíg következetes vagy ebben, a hatóköröd terjeszkedése sosem fog megállni. A képességed, hogy beszélgess emberekkel, folyamatosan javulni fog. Bele fogsz jönni a folyamatba. A célom számodra ezzel az egésszel, hogy sose fogjanak el az emberek, akikkel beszélgethetsz. Sose idegeskedj vagy aggódj a hatóköröd hiánya miatt. Ez az egész közösségi média mesterfogásai nevű tréning arról kell szóljon, hogy felépítsd a magabiztosságod, kiterjeszd a hatóköröd és bővítsd az eszköztáradat, hogy ezt meg tud tenni. A tréning elkészítése során egy döntést kellett hoznom. Mennyire bonyolítsuk? A döntés végül tudatosan az lett, hogy annyira másolható legyen, amennyire csak lehetséges. Más szavakkal nem csak egyszerűvé szeretném tenni a számodra, de azt is akarom, hogy a szervezetedben az emberek számára is követhetőek legyenek az alapelvek, mit tegyünk és mit ne tegyünk. A közösségi média fontosságának megértése a network marketing birodalom kiépítése szempontjából, amihez időre van szükség. Egy felismerhető brand kiépítésének fontossága. Minden egyes személy meg tudja tenni. Nem csak a hírességek teszik ezt. Minden nap kiállnak átlagos emberek valamiért vagy valami ellen. Meg tudják ezt tenni, és meg tudják tanulni, hogy kifejezzék ezt a brandet bármelyik közösségi média felületen, amit választanak. Azt is meg tudják tanulni, hogyan tudják azt folyamatosan kiterjeszteni. Nem kell erre stábot fenntartanod, mivel ha felépítesz egy emberekből álló szervezetet, akik ezt is hajlandók megtenni, vannak néhányan a 77 személy közül, akikkel interjút készítettünk, akiknél ez megszokott az alsó vonalaikon a szervezetükben. Más szavakkal, a legtöbb ember részt vesz ebben ilyen vagy olyan szinten. És vannak azok, akiknél ez még teljesen új. Már csinálják, de még nem másolódott a szervezetükben, és még mindig csak megpróbálják megérteni a másolódás folyamatát. Úgy gondolom, annak megértésével, amiről itt beszélünk, és ahogyan ezt tenni fogjuk, az kell legyen a cél, hogy ne légy olyan bonyolult, amivel mindenkit elijesztesz a szervezetedben attól, hogy bármit is megtegyem. Meg tudlak tanítani, hogyan készíts felugró reklámablakokat, speciális riportokat. Hogyan kínálj fel embereknek ingyenesen letölthető anyagokat, hogyan hoz létre saját webcímet, a saját weboldaladat, hogyan építsd fel az e-mail címlistádat, hogyan készíts kampányokat és töltsél rendszert, és termékeket, ingyenes vagy fizetős termékeket az oldaladon, és hogyan fizessenek neked a hirdetésekért. Mindezeket a különböző dolgokat. Ezek olyan dolgok, melyeket az elmúlt 7 év során tanultam a Network Marketing Pro felépítése során. De őszintén, ezek nem szükségesek a számodra ahhoz, hogy sose fogy ki azokból a személyekből, akikkel beszélgetni tudsz, hogy növelni tud a network marketing üzletedet, és hogy azt másokkal lemásoltasd. Biztos, ahogy egyre kifinomultabb leszel, biztos, ahogy egyre inkább mestere leszel ennek, talán több felületen is. Biztos, ahogy haladsz előre az úton, az olyan dolog, amit fel akarsz fedezni. És mi talán egy másik, még kifinomultabb közösségi média mesterfogásos kurzus fogunk készíteni. De a network marketing számára úgy gondolom, ami igazán fontos, hogy egyszerűen tartsuk meg, ne árasszunk el téged, ne éreztessük azt, hogy alkalmaznod kell valamit, és egy csomó pénzt el kell költened. Ha úgy gondolod, hogy szükséges hirdetni azért, hogy növelni tud a befolyásodat, hidd el, nem az. Egy adott pontnál megteheted, és ezáltal is növelheted a befolyásodat, de nem kell megtenned. Rendben? Egy professzionális divatfotó segítsége a fotóival nagyszerű lenne. De ha elég fényképet készítesz a saját telefonoddal, mint most, eltérő fényviszonyok között, eltérő helyzetekben, fogsz olyat találni, ami tetszik, és nem fog pénzedbe kerülni. Szóval igaz, hogy előnyödre használhatod a közösségi médiát anélkül, hogy egy csomó pénzt kellene kiadnod, hogy megfélemlítenének vagy egy csomó mesterkélt dolog nélkül. Számomra hihetetlenül megfélemlítő volt ez a sok különböző média felület, a különböző technológiák és a különböző dolgok, amikre nekem kellett rájönnöm. Tudod, a pénz, amit tréningekre költöttem a közösségi média világában és az online világban, jóval a $1 millió fölött van. Emberek alkalmazására költöttem, hogy megtanítsák nekem, hogyan lehet megcsinálni, amit megtettünk a 7 év során.
De megmondom neked, ez nem szükséges azért, hogy olyat építs, ami a network marketingben másolható, oké? Mint egy keretrendszer. És ismétlem, hogy arról beszélünk, hogyan érjük el, hogy a barátok, a követők és rajongók jelöltekké váljanak. A Facebookot olyan helyként használom, amiről feltételezem, hogy jó kiindulási pont a legtöbb ember számára. De bármilyen felület működik. Ha egy másik felületre akarsz fókuszálni, rendben van. Ez a te választásod, bármit is akarj tenni. Ha olyan országban vagy, ahol van egy feljövőben lévő közösségi felület, amit az országban használnál, teljesen rendben van. Menj és csináld, de ezek az alapelvek ott is megállják a helyüket. Ahelyett, hogy fognád a követőidet, akikkel most rendelkezel, és megsértenél mindenkit a network marketing lehetőségeddel vagy termékeddel, megtanítok neked egy elegáns megoldást arra, hogyan légy képes elérni a végső célunkat. És itt jön a végső célunk. Tanítás és megértés. Elegáns módon képezni akarjuk a közösségedet arról, hogy vannak termékeid és szolgáltatásod, ami értékes lehet a számukra. Ez olyan lehet, amit szívesen kipróbálnának. Olyan lehet, amit szeretnének megoldásként látni a problémájukra, ami az életükben jelen van. Amikor a lehetőségre sor kerül, a célunk, hogy tanítsunk és megértést érjünk el. Csak azt szeretnénk, hogy megértsék, mi az, amivel vállalkozói lehetőségként rendelkezünk. Szóval beszélni fogunk a közösségünkben lévő emberekkel, hogy gondoltak-e már arra, hogy vállalkozók legyenek. Milyen lehetőségeket néztek már meg? Hogyan tudsz most egy lehetséges megoldást kínálni nekik? Most szeretnék adni neked néhány támpontot indulásként. Az első cél a tanítás és megértés. A másik célunk, hogy ez másolható, kettőzhető legyen, nem csak számodra, de mindenki számára a szervezetedben. A legerősebb eszköz, amivel rendelkezel, a kérdezés, hogy kérdéseket tegyél fel a közösségednek. Amikor arról beszélünk, hogyan váljanak ezek az emberek jelöltekké, akkor végül lesz néhány személyes kérdés. Csoportkérdéseket a média felületen teszel fel, de aztán néhány dolgot már személyes beszélgetésben kérdezel meg. A kérdések az egyik legerőteljesebb eszközeid, amiket valaha is használni fogsz, hogy megragad valaki képzeletét, hogy beszélgetést kezdeményezz, hogy valaki a saját helyzetére gondoljon, ha nyitottak, ha nem, ha gondolkoztak már a vállalkozóvá váláson, ha nem. Szóval a kérdések lesznek a kulcsok. Megtanítom neked, hogyan tedd fel a helyes kérdéseket. És a te hozzáállásod végig a következő lesz. Brand képviselője vagy a saját brandednek, oké? Részben vállalkozó vagy. Még akkor is, ha a branded mondjuk virágok. Másokkal, bármilyen okból kifolyólag is, a vállalkozás ötletéről fogsz beszélni a közösségedben, akármilyen módon kell is eljutnunk addig a beszélgetésig. Szóval részben vállalkozó leszel, részben brand képviselő, és részben tanácsadó. Szeretném, ha úgy gondolnál erre, mint a szolgáltatás feltételeire, a szolgáltatási feltételekre. A közösségedben lévő emberek számára azért vagy ott, hogy szolgáltass. És ez igaz, ha tartalmat viszel nekik, és nem az egóról szól. Ez a hálózatot kiterjesztéséről szól. Ez szolgáltatásról szól. Tudsz értéket adni ezeknek az embereknek? A network marketing termékeid és lehetőségeid, a szerviz kiterjesztése, amit ezeknek az embereknek tudsz ajánlani. Úgy kell erre tekintened, hogy van egy ajándékod, ami termékeket és szolgáltatást tud nyújtani. Egy ajándékot tudsz nyújtani. Meg kell találnod az útját, hogy képzést kapjanak a termékedről és a szolgáltatásodról. És a szíved álláspontja szerint, mivel te hiszed, hogy az életük jobb lesz általa. Szóval gondolkodj szolgáltatásban, tényként kezelve, hogy az emberek kétségbe esetlen szeretnének saját maguknak dolgozni, nem pedig a főnöküknek, hogy pénzügyileg szabadok lehessenek, vagy legalább anyagi lehetőségeik legyenek. Keresik a lehetőséget, hogy kikerüljenek az ingázásból, hogy több időt tölthessenek a családjukkal, hogy utazhassanak a világban. Keresik a lehetőséget, hogy szabadok lehessenek. Neked van erre egy lehetséges megoldásod. Azáltal, amit csinálsz, megmutathatod nekik, hogy a közösségi média egy kiegészítés lehet, valami, ahol már úgyis ott vannak, egy kiegészítés a vállalkozói álom megvalósulásához. Rugalmas. Olyan megoldás, ahol az emberek akkor kezdenek, amikor akarnak. Nincs szükségük nagy háttérre, tapasztalatra, képzésre, kapcsolatokra vagy hasonló dolgokra, oké? Szóval megosztjuk velük ezt oly módon, hogy felkeltse az érdeklődésüket és beszélgetést kezdeményezzenek. Amikor vásárlók és értékesítők megtalálásáról van szó, akkor ez a második dolog.
A következő modulban megtanítalak arra, hogy mondd el a sztorid és hogyan képezd őket. A célunk, hogy tanítsunk, de most ebben a modulban az, hogyan éred el ezeknél az embereknél, akik követnek téged ebből az okból, hogy megnézzék azt a másik dolgot, amit csinálsz. A termékeket, a szolgáltatást, a lehetőséget, hogy egy plusz bevételhez jussanak a család számára, és talán másoknak is segítsenek ugyanezt megtenni. Oké? Szóval ez az egész modul arról szól, hogyan keltsük fel az érdeklődést, és kezdeményezzünk beszélgetést. Az utolsó videóban arról beszéltünk, hogy ne spamelj a termékekkel, ne spamelj a lehetőségeddel, ne spamelj ezekkel a dolgokkal. Az emberek olyanok, hogy nos, megpróbálom rávenni az embereket arra, hogy megnézzék, min van. Valamikor beszélnem kell erről, nem? A válasz igen, de olyan módon kell ezt megtenned, hogy felkelts a kíváncsiságot és az érdeklődést, nem tukmálásként. Ez egy nem kívánatos tukmálás. Más szavakkal, legtöbbször, amikor az emberek meghallgatják, akkor szemétnek tartják. Egy kéretlen tukmálásnak. Engedd meg, hogy mondjak néhány különböző példát arra, hogyan lehet érdeklődést felkelteni. Az egyik. Mik a network marketing termékeid és szolgáltatásod előnyei, amiről anélkül beszélhetsz, hogy megsértenéd a vállalati termékekre vonatkozó állításokat, és anélkül, hogy elmondanád nekik, hogy neked van egy megoldásod. Anélkül, hogy elmondanád nekik pontosan milyen terméked van, és anélkül, hogy információt adnál nekik a termékekről. Mondok neked egy példát. Évekig küzdöttem azzal, hogy leadjak a súlyomból, nem találtam olyan módot, amivel fogyhattam volna, de végre ráleltem, és most hálás vagyok, mert 7 kilóval lettem kevesebb az elmúlt 15 napban. Ez nagyon szuper. A legtöbb ember azt mondja a network marketingben, hogy 7 kilót fogytam az elmúlt 15 napban. Kérdezd meg, hogyan? Hadd osszam meg veled. Hadd tegyem meg. Hadd adjak neked megoldást. Itt van a termék, és már díjat is nyert. És ehhez hasonlókat mindenki azonnal elfordul tőle. Szóval, ha a termék vagy szolgáltatás előnyeiről beszél anélkül, hogy elárulnád nekik a termék nevét vagy a szolgáltatást, az emberek kapcsolatba fognak veled lépni. Még a kommentekben is azt mondják, hogy nos, beszélj még róla. Hogy csináltad? Én is ennyit akarok fogyni. Tudod, mindannyiunkat érdekelnek, mit mondanak mások. Szóval, amikor az emberek megosztanak valami pozitívat, ami egy terméked vagy szolgáltatásod miatt történt, és mindannyiótoknak van pozitív élménye, ami a terméketek vagy a szolgáltatásotok miatt történt, ugye? Máskülönben nem használnátok, igaz? Szóval gondolj azokra a pozitív dolgokra, amiket megemlíthetsz, anélkül, hogy azt mondanád, itt van a termék, ami ezt lehetővé tette, itt van a szolgáltatás, ami ezt lehetővé tette, csak hagyd el ezt. 2 dolog fog történni. Az egyik, hogy az emberek úgy válaszolnak, hogy nos, ne hagyj minket lógva, mit csináltál? Ne válaszold meg a kérdést az egész világ előtt, inkább személyes üzenetben adj választ annak a személynek, oké? Szóval nem mindenki előtt válaszolj. Tartsd fenn a kíváncsiságot a nyilvános felületen, és aztán kezdj beszélgetést. Nos, ha valóban érdekel, szívesen, megoszthatom veled, mit használtam annak érdekében, hogy 2 hét alatt 7 kilót fogyjak. Hány kilót szeretnél te leadni? És már is elkezdted a beszélgetést. Mit próbáltál már ki? Kérdések, újabb kérdések, tanácsadóként viselkedsz. Milyen más dolgot próbáltál már? Mik a céljaid? Mit szeretnél tenni? Oké. Aztán elkezded a terméket felé vezetni. A célunk a képzés és megértés elérése, igaz? Vedd rá őket, hogy kérdéseket tegyenek fel, és fognak. 2 ember fog válaszolni, akik a termékeidről és a szolgáltatásodról irányított posztokat érdemelnek ki. 2 fognak válaszolni. Az egyik, nos, mondd el nekem, akarom. Itt egy példa. Ha azt mondod, tegnap este láttam életem legjobb filmjét a moziban, és ennyiben hagyod a dolgot, mi fog történni? Mindenki azt fogja kérdezni, nos, mi volt az a film? Ez pontosan ugyanígy működik a te világodban is. Nos, ez nem olyan, amit mindig csinálnod kellene. Ha mondjuk 4-6 alkalommal posztolsz naponta, ezt csak egyszer csináld a 4-6-ból. Ne csináld állandóan, de egyszer igen. Egyszer csináld, oké? A termékeidnek és szolgáltatásodnak vannak előnyei. Szeretném, ha elvégeznél egy gyakorlatot. Szeretném, ha felsorolnál minden egyes lehetséges előnyt, ami csak eszedbe jut a termékeidről és a szolgáltatásodról, oké? Szeretném, ha beszélnél ezekről. Tudod, készíts posztokat, melyek erről szólnak, de anélkül, hogy elárulnád, hogyan készültek. Anélkül, hogy elárulnád a termék nevét, anélkül, hogy elárulnád a cég nevét minden konkrétum nélkül.
Azáltal felkeltjük a kíváncsiságukat, amit kérünk tőlük, hogy megtegyenek. Megkérjük őket, hogy lépjenek előre, és azt mondják, nos, engem ez érdekel. De nem fogod arra kérni őket, hogy ha érdekel a dolog, küldj egy privát üzenetet. Nem teszünk ilyet. Ez a 77 ember egyik legnagyobb titka. A legnagyobb titok. Ne mondd el nekik. Nem eltitkolod előlük, de nem is posztolod ki. Ne mondd nekik. Ez a termék megoldás lesz a problémádra. Ha érdekel, kérdezd meg hogyan. Mindenki reakciója. De azt mondod, van egy barátom, akinek megmutattam egy terméket, ami megoldást nyújtott a számára, és most olyan boldog. Rendben? Imádom, amit csinálok. Nagyszerű az életem. Az emberek az egyik módon válaszolni fognak a két lehetőségből. Lehet, hogy hozzászólnak a poszthoz, kommentelni fogják, oké? Ha ezt teszik, ne válaszolj. Ne a hozzászólásoknál. Szóval az egyik mód, hogy ott fognak válaszolni, ha ezt teszik, akkor válts át privát üzenetre. Ha tényleg érdekel, meg tudom neked mutatni, hogyan juthatsz hozzá. A másik mód, ahogy kapcsolatba lépnek veled, nem a poszthoz tartozó hozzászólásokban történik, hanem privát üzenetet küldenek neked. Azt fogják mondani, hogy posztoltál erről a dologról, és meg kell mondjam, kíváncsi lettem. Hogyan tudok olyat szerezni? El tudod mondani, hogyan jutottál hozzá? Adsz róla információt, és beszélgetni kezdesz vele. A harmadik mód, különösen, ha van olyan terület, ami a termékről szól, és ott szerepel a kapcsolatfelvételi információ, akkor lehet, hogy SMS-t küldenek, vagy e-mailt. Bármilyen közösségi felületen legyél is, kapcsolatba fognak veled lépni. Oké? Csak ezzel a módszerrel tonnányi vásárlót fogsz szerezni. És ma a network marketing történelmében leginkább most fontos, hogy vásárlókat gyűjts, és mindenkinek megtanítsd a csapatodban, hogy több vásárlót gyűjtsenek, mint csak értékesítőt. A következő gyakorlat, amit szeretném, ha elvégeznél, készíts egy listát az előnyökről, minden előnyről, amit azért élvezel, mert ehhez a céghez tartozol. Néhány előny olyan például, hogy másnak dolgozom, de olyan izgatott vagyok. El tudtam indítani egy kis üzletet másodállásban, és nem kellett otthagynom a munkahelyem, és az álmaim felé haladok. Ez annyira nagyszerű. Szeretem az életem. Boldog hétfőt. Vagy bármi ehhez hasonlót. Alkalmanként írsz egy ilyen posztot, tudod, a többi posztot közé, amikor az étmárkádról beszélsz. Írsz egy hasonlót, vagy felteszel egy képet magadról és a gyerekeidről, ahogy iskolába viszed őket reggel, és megálltok reggelizni. Olyan boldog vagyok, hogy megtehetem ezt, ahelyett, hogy ingáznom kellene a munkába. Vagy egy gyerekeivel otthon maradó anya azt tudja mondani, hogy nem volt sok lehetőségem, amikor otthon akartam maradni a gyerekekkel, hogy neveljem őket, foglalkozzam a háztartással, és vállalkozó is lehessek egyszerre. De megtaláltam a módját, és szuper boldog vagyok. De ne add oda a történet többi részét, ez a kritikus pont. Nem mondd el nekik, hogyan csináltad, csak arról beszélj, hogy mit élvezel benne. Szóval az előnyök. Gondolj az előnyökre. Olyan izgatott vagyok, el tudtam kezdeni egy üzletet, ahol hatalmas mértékű támogatást kapok. Úgy tanulhatok, ahogy előre haladok. Rugalmas, barátokat szereztem, akikkel naponta együtt dolgozhatok. Tanulok és fejlődöm minden egyes nap. Olyan nagyszerű, hogy tudok mellékállásban pénzt keresni, és a saját főnököm lehetek. De nem mondod azt, hogy csatlakozz hozzám. Nem mondod ezt. Csak 3 embert keresek. Nem mondom, hogy ha te is szeretnél megszabadulni az ingázástól, csatlakozz hozzám. Ha több időt szeretnél a családoddal tölteni, ez egy nagyszerű üzlet lesz a számodra. Ne csináld a második részt. Csináld az elsőt, de ne csináld a második részt. Ez a közösségi média mesterfogásainak a legnagyobb titka. Képesnek kell lenned felkelteni mások kíváncsiságát, elszórni a morzsákat oly módon, ami megragadja a képzeletüket, és utána elinduljanak. Hogyan tudják ezt elérni? Én is akarom. Én is a saját főnököm akarok lenni. Nem hiszem, hogy meg tudom tenni. Képes akarok lenni arra, hogy ez megtörténjen, de eddig nem hittem, hogy ez lehetséges. Szóval ezek a dolgok, ezek a szempontok valóban körülöttünk vannak. Megmutatják az életed, a sok előnyt, az érzelmi gazdagságot, az anyagi szabadságot és a szabadidőd. De nem mondd el nekik a sztori többi részét. Ne próbálj meg aranyos lenni azzal, hogy ha tudni akarod a sztori folytatását, küldj egy üzenetet. Csak hagyd el. Építsd fel a többi brandeddel kapcsolatos posztod, a fotók, az interjúk és minden más dolog között. Beszélj annak az előnyeiről, amit a termékekkel és az üzleti lehetőséggel teszel oly módon, hogy felkeltse az érdeklődést. Szóval ez az első terület. A második terület, amikor te lépsz velük kapcsolatba. Mondjuk elkezdted felvenni a kapcsolatot emberekkel. Elkezdtél barátkozni velük, és ők elkezdtek válaszolni a dolgaidra, és időnként beszélgettek.
Lájkolsz, kommentelsz. Ezt váltogatod, és ez már megszokott tőled, és ők mégsem léptek veled kapcsolatba. Feltelsz nekik néhány kérdést privát úton. Küldesz nekik egy közvetlen üzenetet, ami kb. Úgy hangzik. Kíváncsiságból kérdezem, neked is van egy üzleted? Gondoltál már arra, hogy legyen egy saját üzleted? Mit csináltál már a vállalkozói területen, mivel olyan okosnak tűnsz? Ismét, ez dicséret. Mindig arról beszélünk, hogy megdicsérjük őket. Nagyon-nagyon jártasnak tűnsz. Mit dolgozol? Az egyetlen oka, amiért kérdezem, mert vállalkozónak tűnsz. És kezdj el velük egy vállalkozói beszélgetést. Dicsérd meg őket, és kezdj el egy beszélgetést a vállalkozói létről. Vagy arra alapozva, hogy ismered a profiljukat, arra alapozva, hogy figyeled az életüket a közösségi médián, felmerül benned, hogy ez a személy különösen sokat profitálhatna a termékeidből, vagy a szolgáltatásodból. Mondhatod, nézd, nem beszélek erről a közösségi médián, de látom, hogy ezt és ezt és ezt és ezt csinálod. Van egy termékem, amiről úgy vélem segíthet neked. Egy céget képviselek, aki ez a termék. Kipróbálhatnád. Szóval beszélgetéseket kell kezdeményezni, miután már kapcsolatba léptél velük. A legnagyobb hiba, ha szerzel egy barátot, és azonnal elindulsz azon az úton. Hé, elég nyitott vagy? Hé, akarsz saját üzletet indítani? Hé, akarsz egy olyan terméket, ami válasz a szükségleteidre? Próbálj meg ne azonnal arra menni, mindenki azt fogja mondani. Ó, nem már, még nem is ismerlek. Ha valaki, aki még nem is ismer engem, de feltételezésekbe bocsátkozik, az olyan támadó. Másik dolog, amit tennék, és láttam a csúcson lévő embereket, akikkel interjút készítettünk, hogy amikor képbe jön az, hogy ki hol lakik, így építenek nemzetközi üzletet, vagy nem feltétlenül nemzetközik, hanem csak a városuk határain túl. Megnézik, ki honnan való, és miután kiépítettek egy bizalmi kapcsolatot, nem azonnal, hanem bizalmi kapcsolatépítés után. Mondjuk ők a texasi Dallasban laknak, és bizalmi kapcsolatot kezdenek kiépíteni valakivel a floridai Orlandóból. Elkezdenek kérdéseket feltenni. Figyelj, kérdezhetek tőled valamit? Látom, Orlandóban élsz. Dallasban van egy üzletem. Azt tervezem, hogy kiterjesztem az üzletemet Orlandóba. Nem vagyok benne biztos, hogy amit kínálok, az működni fog az orlandói embereknél, hogy érdekelni fogja őket. Megtennél nekem egy szívességet? Ha én te lennék, ha megosztanám veled, amit csinálok, megmondanád nekem, hogy tudjam, ha úgy gondolod, hogy ez működne az ottani piacon, vagy sem? Megosztanád velem a meglátásod? Elmondanád a véleményed? Nagyon érdekelne. Mennyire vállalkozóak az emberek Orlandóban általában? Általában keresik a lehetőségeket? Keresik, hogy mellékállásban mit lehetne csinálni? Vagy lényegében munkát keresnek? Mi a véleményed? És így elkezdesz velük egy beszélgetést. Ha nemzetközi vagy, ha az üzleti lehetőséged nemzetközi, ez hihetetlen, mivel a világ minden részéről fogsz embereket vonzani. Mondjuk a céged nyitva van Németországban, és van egy barátod, vagy követőd, vagy rajongód, akivel kapcsolatban állsz Németországban. Mondd neki, mesélj nekem Németországról, milyen? Hogyan gondolkodnak az emberek? Vállalkozókedvűek? Keresnek lehetőségeket? Ezután már beszélhetsz a termékedről, vagy a szolgáltatásodról. Érdekelni az embereket, elmondod? Beszélgetni kezdesz róluk, amikor a földrajz képbe kerül. Lehetőséget keresel, hogy kiterjezd az üzleted Németországban, lehetőséget keresel, hogy kiterjezd az üzleted Chicagóban, vagy Dallasban, vagy Olaszországban, vagy Orlandóban, vagy bárhol, és elkezdhetsz egy beszélgetést. Ezt repülőgépeken szoktam csinálni. Minden alkalommal, amikor repülőre szálltam, ez egy jó kis közösségi médiaforma, igaz? Felszállok egy gépre, és azt mondtam, hol laksz? És elmondják, mire én? Ó, hegek, éppen ott szeretnék a cégemmel terjeszkedni. Akármelyik város legyen is az. Mesélj nekem a városról, mesélj nekem erről, mesélj nekem arról. Gondolod, hogy a termék, amit képviselek, független értékesítőket keresek, akik segítenének nekem a helyi piacon, a termék terjesztésében. Ismersz valakit, akinek van vállalkozói vénája? Szóval beszélgetést kezdek erről, amint egy kicsit szóba elegyedtünk. Meg fogják kérdezni, hol élek. Én megkérdeztem tőlük, ők hol laknak, és már is lesz egy közös alapunk, ahonnan elindulhatunk. A közösségi média megengedi, hogy ugyanezt tegyük egészen más szinteken. Az egyik a földrajz, a másik a közös érdeklődés. Tudod, azok a közös pontok, amiket már megtaláltunk. Itt van az általános alapelv. Minél többet beszélgetsz, annál eredményesebb leszel. Ha megáll a beszélgetés, megáll az üzleted. Ezért stresszel olyan sok ember és érdeklődik olyan tanfolyamok iránt, mint ez is, mivel segít nekik, hogy több emberrel tudjanak beszélni, és ne csak a 3 családtagjuk és 6 barátjuk támogassa, vagy éppen ne támogassa őket abban, amit csinálnak. Szóval, amikor a termékeidről és a szolgáltatásodról van szó, közületek néhányan mintákat próbáltatnak.
Ha van a cégedben ilyen lehetőség. Láttuk a 77 megkérdezett személyt, közülük sokan termékmintákat adnak kipróbálásra. Más szavakkal, ha küldött neked termékmintát, kipróbálnád és elmondanád róla a véleményed? Dobd be egy termékmintát a postaládába, ha igent mondott. Érted, mire gondolok? A kipróbáltatás nagyon jól működött. Emberek véleményének megkérdezése. Mondd el nekem a véleményed. Ezt is megcsinálhatod. Néha az üzenőfaladon is megteheted, nem csak privát üzenetben. Megkérdezheted az embereket, hogy vállalkozókedvűek-e. Kikérheted a véleményüket a saját üzletedről, az alkalmazotti léttel szembeállítva. Felméréseket készíthetsz, feleletválaszolós felméréseket arról, hogy mi a fontos számukra. Ezen keresztül kapcsolatba léphetsz velük, és beszélgetést kezdhettek egymással. Mindez a téma körüljárása. Előnyöket sorolunk fel a széles kategóriákban a termékekről, az üzleti lehetőségről, a szolgáltatásokról anélkül, hogy elmondanánk a sztori többi részét. Azokon a dolgokon keresztül kapcsolódunk, ami közös, ami hasonló bennünk. Más szavakkal, ha valakit nagyon érdekelnek az autók, és a brandem részben autókkal kapcsolatos, akkor elkezdünk offline beszélgetni. Nagyon fontos, hogy ne az üzenőfalon keresztül a nyilvános csatornán beszélgessünk, hanem privát üzenetben. Talán Skype-on, WhatsApp-on, üzenetben vagy akárhogy lépünk kapcsolatba. Minél többet tudsz a közösségi médián kívül kapcsolódni, bármelyik közösségi médiának legyél is tagja, minél jobban tudsz kapcsolódni, minél több kapcsolatot tudsz kiépíteni, annál több igazi beszélgetést tudsz folytatni. Egy adott pontnál azt fogod mondani, beszélhetnénk telefonon, beszélhetnénk a Skype-on, átváltunk WhatsAppra is, beszélünk ott, mivel van néhány kérdésem, amit meg szeretnék tőled kérdezni. Sokszor fordult elő velem a közösségi médián szerzett tapasztalataim során, és ez megváltoztatta a dolgokat. Történt veled már ilyen? Van egy barátod a Facebookon, mondjuk is lájkoljátok egymást, oda-vissza, és végre azt mondod, nos, a manóba ezzel, miért nem beszélgetünk egyet? Felveszed a telefont, beszélgettek egymással, és teljesen más lesz a dolog. Most már, ha látod a posztját, egészen más lesz az érzelmi kapcsolatod azzal a személlyel. Szóval az előnyökről fogunk posztolni. Ismét csak egy alkalommal tegyünk, ez a 4-6 posztból. A többihez nincs exakt utasítás. Ki kell dolgokat próbálni, és meg kell nézni, mi működik és mi nem. Az értékek kombinálása és a kíváncsiság felkeltése a titok nyitja. Előnyök, haszon, bizalom. Ezek a dolgok keltik fel az érdeklődést, és fogja bátorítani az embereket, hogy kapcsolatba lépjenek veled. De te is felveheted velük a kapcsolatot, ha a bizalom, a földrajz, a közös érdeklődés alapján kerestél rájuk. Figyelj csak! Szeretném 10 emberrel kipróbáltatni a termékemet azon a területen, ahol te laksz. Lennél te az egyik közülük? Próbáld ki, elpostázom neked, igazán nagyszerű lenne. Ha van termékmintád, hidd el, mekkora különbséget jelentene, ha ezt megtennéd. Kérdezd meg az embereket a véleményükről. Egy másik dolog, amit emberek tesznek, együttműködést keresnek. Tudod, együttműködési lehetőséget keresnek másokkal. Mondd azt, figyelj, szeretem az energiáidat, szeretem a rezgésed. Egy projekten dolgozom. Gondolkodnál azon, hogy lenne-e kedved velem együttműködni benne? Segítenél kidolgozni, megcsinálni a jelentésemet és kidolgozni a projektet? Elmondanád a véleményed? Elmondanád a meglátásaidat? Kezdj velük beszélgetést. Olyanokkal kezdj beszélgetni, akik felkeltik az érdeklődéseket, akár te lépsz velük kapcsolatba, akár ők veled. De itt az igazi kulcs. Ha azt szeretnéd, hogy ők lépjenek veled kapcsolatba, akkor ne add ki nekik az összes információt a Facebookon vagy más közösségi médián. Hagyj üresen részeket, hogy kérdéseket tehessenek fel neked. Ne add oda nekik az összes információt. És másodszor, a legnagyobb alapelv itt az, hogy ne kezdj bele addig a beszélgetésbe, amíg nem alakítottál ki egy bizonyos szintű bizalmi kapcsolatot. Ne kezdj bele addig a beszélgetésbe, amíg nem vagytok kölcsönösen barátok, és nem beszélgettek még másról is. Először más dolgokról beszélgessetek. Nem hozakodhatsz vele elő, ha csak nem ők lépnek először és mondják, szeretem az életed, úgy akarok élni, ahogy te. Kérlek, mondd el, hogy csinálod. Kérlek, engem ez érdekel. Az igazi alapelv az, hogy először bizalmi kapcsolatot kell kiépíteni. Amikor növeled a hálózatod, először egyéni bizalmi kapcsolatokat építs ki, mielőtt a termékről, a szolgáltatásról, az üzleti lehetőségedről, vagy bármelyikről beszélgetést kezdeményezel. Bizalmi kapcsolatot építhetsz ki a brandeddel. Bizalmi kapcsolatot építhetsz ki a közös érdeklődési körről beszélgetve. Bizalmi kapcsolatot építhetsz ki arról beszélve, mi történik a vállalkozói területen világszerte.
Bizalmi kapcsolatot építhetsz ki arról, mit gondolsz a közösségi média felületén lévő változásokról. Bizalmi kapcsolatot építhetsz ki úgy, hogy a technológiáról beszélsz. Bizalmi kapcsolatot építhetsz ki, miközben a trónok harcáról beszéltek. Nem számít. Építs bizalmi kapcsolatot, és bizonyosodj meg arról, hogy egy adott ponton ez át fog fordulni, és most már nem csak valakivel beszélgetsz, akivel kapcsolatba léptél, hanem olyan valakivel, akivel mélyebb kapcsolatod van. És aztán, amikor úgy érzed, hogy helyes, azt mondhatod, hogy hé, és beszélgethetsz vele. Kérdéseket tehetsz fel neki a termékeddel, a szolgáltatással, a vállalkozói léttel kapcsolatban, vagy arról, milyen, amikor valakinek saját cége van. Figyelj, tetszik, ahogy látod a dolgokat, gondoltál már valaha is arra, hogy ilyet csinálj? Mi a célunk ezzel az egész folyamattal? Végül is azért vagyunk itt, hogy segítsük a megértésüket. De itt olyan sok a reklámozni való, annyi a spam, annyi a hülyeség. Abban a pillanatban, amikor így csinálsz, amikor nem kapcsolódsz igazán és reklámozni kezdesz, az a pillanat, amikor egy online idiótává válsz, és elfutnak tőled, oké? Légy türelmes, légy kedves, és légy kitartó. A legjobb módja, hogy érdeklődést keltsünk, ha a termékek és a szolgáltatás értékeiről beszélünk anélkül, hogy konkrét megoldási javaslatot adnánk nekik, vagy megadnánk a cég nevét, a termék nevét, vagy bármi hasonlót, csak bizalmon és közös érdeklődésen alapulva. Földrajzi összeköttetésen, termékmintákon és a véleményük megkérdezésén keresztül. Figyelj! Információt gyűjtök azért, hogy jobb döntést tudjak hozni egy dologról, amit üzletszerűen szeretnék csinálni. Hajlandó lennél segíteni nekem ezzel? Ez, hölgyeim és uraim, egy befektetés a birodalmatok felépítésébe. Ez egy befektetés abba, hogy network marketing szakemberekké váljatok. Ez egy befektetés abba, hogy soha ne kelljen azon aggódnotok, hogy legyenek emberek, akikkel beszélhettek. Eleinte talán azzal a reménnyel csináljátok, hogy néhány emberrel több csatlakozzon hozzátok. Az igazi haszon, az igazi érték azok a barátságok lesznek, amelyek kialakulnak, az érdekes emberek, akikkel találkoztok, az új információ, ami eljut hozzátok, az öröm, hogy állandóan a szenvedélyetekről beszélhettek embereknek. Amikor a márkádról lesz szó, és a hasonló gondolkodású emberekről vagy a közösségről, amit építeni fogsz. Ezek hihetetlen dolgok. És tudod mit? Az emberek a folyamat részeként állandóan csatlakozni fognak az üzletedhez. Állandóan azt fogják mondani, igen, én, hadd tartsak veled ebben a kalandban. Állandóan vásárlókat fogsz csatlakoztatni. Szóval, ha komolyan gondolod, hogy egy network marketing üzletet építesz, azt mondom neked, hogy ez a folyamat napi 1-2 órát vesz igénybe. De az életed köztes óráiba belefér. Kiválaszthatod az időpontot, mikor építed a branded. Ez az egyik legnagyszerűbb dolog. Állandóan azt mondom a gyerekeimnek, hogy az egyik legfontosabb dolog, amit csinálhatsz, hogy kiépíted a brandedet és a közösségedet, mivel ha ezt teszed, soha többé nem kell egyetlen napot sem dolgoznod az életben. Ha ezt megteszed, akkor kapcsolatba tudsz lépni velük, hogy képesek legyenek értéket vinni az életükbe, vagy el tudsz nekik adni valamit, beszélni tudsz velük valamiről, segítesz megoldani egy problémát, vagy bármi is legyen az. Hatalmas dolog, képesnek lenni arra, hogy ezt megtehessük. Szóval ez egy életkészség. Ma lehetőségünk van arra, hogy lényegében 0 forintból megtegyük ezt. Van okostelefonod, tableted, számítógéped, van wifi-d, vagy egyéb internet hozzáférésed, használhatod ezt a globális közösségi médiát, kifejlesztheted a képességet és nyerhetsz. Hadd foglaljam össze számodra. A cél a tanítás és a megértés. Ez a célunk. Szeretnénk, hogy ezek az emberek, akik a közösséget tagjai, a barátaiddá, követőiddé, a rajongóiddá, a jelöltjeiddé váljanak. Olyan módon tesszük ezt, hogy másolható legyen. Egész idő alatt részben vállalkozó leszel, részben tanácsadó, és minden áldott nap beszélgetni fogsz virtuálisan a kapun kívül, minden egyes nap úgy, hogy ez közelebb vigyen a céljaidhoz. Oké? Adok nektek néhány feladatot, ami keresztül visz a folyamaton. Szeretném, ha magatokévá tennétek ezt, talán jegyzeteljetek. Készülj fel arra, hogy elegáns módon legyél képes beszélgetést kezdeményezni. És aztán a következő modulban arról fogok beszélni, mit kezdj azokkal a személyekkel, akik most már jelöltek. Hogyan mondd el nekik a sztoridat úgy, hogy az segítsen nekik meghozni a döntést, hogy vásárlóvá vagy értékesítővé váljanak. Oké? Nézd át a jegyzeteidet. Ha néhányszor meg kell ismételned ezt a részt, tedd azt. Ez a személyes tapasztalatom összefoglalása, és azé a 77 emberi, akikkel interjút készítettünk. Ez a titkos receptje annak, mi teszi mindezt lehetővé. Oké.
Amikor visszatérünk, jön az 5. modul, és megtanítjuk nektek, hogyan lehet behozni azokat a vásárlókat és az értékesítőket az üzletedbe.